Köszöntöm tisztelt vendégeinket és a kedves szülőket a 17. Györffy Néptánc Gála harmadik záró részében. Pallagi Bernadett vagyok, a Györffy István Katolikus Általános Iskola alsó tagozatának munkaközösség vezetője. Engedjék meg, hogy a mai délutánon elvezessem önöket a magyar nemzeti kultúra színes világába. A néptáncé lesz a főszerep, de ízelítőt kapunk a műsor folyamán népi játékokból, népdalokból, és természetesen négy zenéből is. Szeretném tájékoztatni önöket röviden az első két részben történt eseményekről. Kovács Miklósné intézményünk igazgatónője ünnepi beszédében megnyitotta a 17. Györffy Néptáncgálát, valamint a Györffy Napok programsorozatot. Megosztotta velünk ünnepi gondolatait Pánti Ildikó önkormányzati képviselő, iskolánk nyugalmazott igazgatója, és Gulyás Zsolt atya, Karcagváros plébánosa, érseki tanácsos, intézményi lelki vezetője. Ezt követően 12 csoportunk mutatta be hangulatos tánc koreográfiáját. Kedves vendégeim! Szeretném bemutatni a mai délután főszereplőinek egyikét, a Pipás zenekar. A zenekar vezetője hegedűn kíséri a táncosokat. Jóviszi Endre, Bálatán. Jakacsor, Hőgő. És Csatorna, hegedűn. Eszemültöz hasonlóan, reményeink szerint ebben az évben is felgeteges hangulatú délutánnal ajándékoznak meg bennünket. A néptánc iránti szeretetet, megbecsülést Oroszli Milinkov-Ferita intézményünk táncpedagógusa adja el tanulóinknak. Megtanítja a gyerekeket az igazi közösségi játékokra, neveli a gyermekeket az egymás iránti tisztelet és megbecsülés tiszta érzésére. Szakmai munkájában elsődleges fontosságú a hiteles adatközlőkből való tanulás, a tiszta forrás. A mai délután bemutatkozó csoportok koreográfiájának összeállítását és betanítását neki köszönhetjük. A műsor első részében a szülők nevében Fábián Éva, a szülői munkaközösség elnöke, virágcsoporral köszönte meg Oroszné Milinkov-Ferita munkáját. Örvendetes, hogy a mai szülők fontosnak tartják gyermekeik megismertetését nemzeti és kulturális hagyományainkkal a néptánc segítségével. Hiszen a magyar néptánc gyakorlása, vagy csupán annak szeretete mindenképpen egy összetartó közösség tagjává emeli a gyerekeket. De nem csak a néptánc, hanem szülőktől, nagyszülőktől hallott mesék, énekek, balladák mind segítenek abban, hogy a jelen fiatal nemzedéke megismerhesse, majd a későbbiekben továbbadhassa nemzeti kultúránk kincseit. A következő fellépőnk nemzeti kultúránk népdalkincseiből állított össze egy csoportra való. Fogadják szeretettel Eszvagy Nóra Janka, 7. B-osztályos tanulók népdalcsoport. Felkészítő pedagógus Házi Sárai Mária, a Karcagi Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola, Erkel Ferenc Alapfokú Művészeti Iskolai Tanintézményének pedagógusa. Varga Márik és Vagarcsa, végig gurult az udvarba, ihajnérom-nárom, ihajnérom-nárom hajnalba. Kelj föl, kislány, mert búcsúzni akarok.
életén egyedül magam is. Megköszönöm ezt Nagy Nóra Janka tanuló előadását, és kívánjuk neki, hogy további sikereket érjen el a népdali éneklő versenyeken. A Népdánc Gála előző részeiben megismerkedhettünk legkisebb táncosainkkal, műsorunk záró részében pedig bemutatkoznak végzős osztályaink is. Első tánccsoportként fogadják szeretettel a 8. B osztály tanulói közösségét, akik Jássákból hozott táncokat mutatnak be. Kérem a csoport képviselőit a színpadra, mutatkozzanak be röviden. Hölgyeim és uraim, osztály 8 éve néptánccal, lelkesen készültünk a mai és egyben utolsó fellépésünkre. Kérem, fogadják sok szeretettel a 8. B-osztály előadását. Thank you.
Megköszönöm a 8. B-osztály hangulatos műsorát, és biztatlak benneteket, hogy választott középiskoláitokban is folytassátok a néptáncot. Ha erre nem lesz lehetőségetek, választhatok városi szervezésű néptánc csoportokat, hiszen a nálunk töltött 8 esztendő alatt a magyar néptánc ugyanúgy az anyanyelvetekké vált, mint a népmese. Kérem a csoportok képviselői, vegyék át a mai napra készült emlékmedált és emléklapot. Elsősorban a dunántúli dialektus terület táncai, játékait sajátítják el. Ennek lesz példája a most következő 3. A-osztály, melynek tagjai dunántúli táncot mutatnak be. Kérem a színpadra az osztály képviselőjét. A harmadik A-osztályban 25 tanuló táncol, 14 fiú és 11 kislány 3. tanévre. Jó hangulatú a csoport, szívesen járunk néptáncórákra. Közülünk 7-en néptáncakkörösök. Énekkar 12-en járnak, és 11-en sportolnak a tanulás mellett. A mai napon a 3-at törött a Fekete Kána című produkciót adjuk elő. Thank you.
Köszönöm a 3. osztály hangulatos előadását, és kérem az osztály képviselőit, vegyétek át a számotokra készített emlékmedált és emléklapot. A 6. A osztály tanulói közösségét fogadják szeretettel következő műsorszámként, akik dél-alföldi táncokat mutatnak be. Kérem a csoport képviselőit a színpadra. A 6. A osztály kedves és aranyos osztály. Persze mi sem vagyunk tökéletesek, mi is vagyunk gézenhúzók, és ezzel én nem túlzok. Ezért lesz itt, ami kicsit zabos és haragos, aztán nevetett jó nagyot, így az óra hangulatos. Nem is húzzuk mi már tovább, kezdjék a vigadozás! Thank you.
osztály színvonalos produkcióját, és kérem az osztály képviselőit, vegyétek át Kovács Katalin ekkori Györfis diákunktól az osztály tagjai számára készített emlékmedált és emléklapot. A néptánc bemutatókon, gálákon mindig nagy sikert adnak a különböző eszközös táncok, melyek nagy koncentrációt és fegyelmet követelnek a táncosoktól. Az ilyen típusú táncok fejlesztik a figyelem és koncentráló képességet, a ritmusérzéket és az élet minden területén oly fontos idő- és arányérzéket. Szólítom a színpadra az 5. B-osztály képviselőit. Mi vagyunk az 5. B-osztály. Szeretjük a zenét és szeretünk táncolni is. Az osztály már 3 éve táncol. Néha nem sikerülnek a lépések, de Rita néni segítségével újra megpróbáljuk. Fogadják sok-sok szeretettel a táncunkat. Thank you.
C-osztály látványos előadását, és kérem az osztály képviselőit, vegyétek át a számotokra készített emléklapot és medált. Bartó Béla népzenéről alkotott gondolatait írtam segítségül. A népzene a természettől nem érjen. Ez az alkotás ugyanazzal a szerves szabadsággal fejlődött, mint a természet egyéb élő szervezetei, a virágok, az állatok. Éppen ezért olyan gyönyörű, olyan tökéletes a népzene. Ezek a dallamok a művészi tökéletesség megtestesítői. Példái annak, miként lehet legkisebb formában, legszerényebb eszközökkel, valamilyen zenei gondolatot legtökéletesebben kifejezni. Kérem, fogadják szeretettel a Pipás Zenekar zenei összeállítását. Szólót énekel Kovács Katalin volt Györfis diák, aki jelenleg a Debreceni Egyetem matematika-fizika szakos hallgatója. Észak-Erdélyből színálságot tudok mutatni, felgyújtás, csártásnak, kuglás. Thank you.
Kovács zenekar és Kovács Katalin lélekmelegető előadásai. Következő műsorszámként fogadják nagy szeretettel a 7. B-osztály közösségét. Előadások címe Juhász legény, szegény juhász legény. Szólítom az osztály képviselőit a színpadra. A 7. B-osztály első óta tanulja a néptáncot. Mindenki szeret mozogni, jókedvű csapat vagyunk, így szívesen táncolunk. Az osztályunkból többen tagjai a Városi Néptánc csoportnak is. Most egy szatmári táncot mutatunk be, fogadják szeretettel! Thank you.
Melyen a közönség vastapsaink dolgozott. Kérem az osztály képviselőit, vegyétek át a mai nap emlékére készült emléklapot és a medálokat. Tisztelt vendégeink, kedves szülők! A 17. Győzi Néptánc Gála utolsó műsorunkját végzős osztályunk nyitotta meg, és a másik végzős tanulói közösségünk fogja bezárni. Szólítom a 8. A osztály képviselőit a színpadra. Első osztályos korunk óta táncolunk. Rita néninek köszönhetően évről évre sokat fejlődött a tánctudásunk. Az órák mindig jó hangulatban teltek, lelkesen készültünk a gálára. Az utolsó évben jársági táncot fogunk bemutatni. Fogadják szeretettel a 8. A osztály műsorát. Thank you.
Megköszönöm a 8. osztály hangulatos műsorát, és kérem az osztály képviselőit, vegyék át a mai nap emlékére készült emléklapot és medálokat. Kérem a 8. B-osztály tanulóit is a színpadra, valamint a két osztályfőnököt is, Szabó Andrea, felső tagozatos igazgató helyettest és Kun László tanárulat. Kedves 8-os diákjaink! A mai napon 8-szor álltok itt a színpadon, és teszitek feledhetetlenné a Györfi Néptánc gálákat. Most utoljára képviseltétek ebben a formában iskolánkat, osztályokat. Kérlek benneteket, búcsúzzatok el a Györfi Néptánc gálától emlékszalagotok felkötésével, majd táncotokkal. Thank you.
A Görtényi Táncgálákon hagyomány a búcsúzó néptáncosainkat egy talisznyával ellátni, melyekbe szimbolikusan belehelyezzük mindazt, amit magukkal vihetnek a néptánc tanulásával. Kreativitást, a mozdulatok kultúráját, a mozgás kifejező erejét, testi és térbeli biztonságot, a szabálytartás képességét, a másik ember megértését, másokkal való együttműködési készséget, bátorságot, határozott fellépést, önismeretet, önbizalmat és önfegyelmet. Kedves nyolcadikosaink, gazdálkodjatok jól ezekkel a megszerzett képességekkel. A tanisznyák átadására tisztelettel felkérem Molnár Pál urat, önkormányzati képviselőt, az iskolaszék elnökét és Kovács Miklósnét, iskolánk igazgatónőjét. Nyolcadik A osztály. Bakó Mihály Csaba. Barabás Máté. Bézi Dániel. Füzesi Kitti. Szabolcs. Kárvi Klaudia. Karsai Márk Lajos. Kovács Dóra Rebeka. Kovács Kira. Krisz Gabriella. Lavanc Mihály. Lavanc Bernadett. Lázó Krisztián. Madar Gábor Gergő. Maga Stefánia. Mányi Szabira. Mészáros Zoltán József. Nagy László. Babra Alexandra Dorina. Porok László Márti. Sári Viktor. Ugrai Krisztina. Barbarita Rebeka. Veres Antal. És az osztályfőnök Kun László tanár úr. Nyolcadik B osztály. Cinege Ágnes. Csökmei Norbert. Ecseti Zsófia. Farkas Fanny. Garics Rudolf. Zöldi Károly. Horváth Lajos. Juhász Dalma. Kirják Kitti. Kis Sándor.
Szentel Márkás. Kovács Beatrice. László Krisztina Beáta. Madarász Dóra. Márti Attila Sándor. Márti Vivien. Molnár Krisztián Már. Nagy László. Pálinkás Erika Kitti. Pam Elek. Pepár Nikolett. Hajó Gergely. Hajó Andrea. Barba Jennifer. És a tisztelt Szabó Andrea. Köszönöm Molnár Pál képviselőnek, az iskola szék elnökének a tanisznyák átadásában nyújtott segítségét. Tisztelettel megkérem Kovács Miklósnét, iskolák igazgatónőjét emléklapok átadására. Elsőként szólítanám a színpadra a mai délután szervezőjét, Oroszné Millinkoffer Rita tanárnőt. Szólítom a színpadra a mai délután zenei szervezőjét, a Pipás zenekar tagjait. Padra Pánti Ildikót, önkormányzati képviselő, iskolát nyugalmazott igazgatóját, a Györfi Néptáncgála megálmodóját és elindítóját. Atyát, Karcagváros plébánosát, érseki tanácsos iskolánk lelki vezetőjét. Szeretettel és tisztelettel várjuk a színpadra Molnár Pál urat, városi önkormányzati képviselőt és az iskola szék elnökét. Iskolánk igazgatónője emléklapot szeretne adni Fábián Évának, a szülői munkaközösség elnökének. A műsorban való közreműködésért emléklapot kap Farkas Panni 8. B-osztályos tanuló.
Nóra, 7. B-osztályos tanuló. Kis György Zétény, 6. B-osztályos tanuló. Kovács Katalin, iskolánk régi diákja. És Katának külön szeretném megköszönni a műsorvezetésben végzett tevékenységét. Kedves közönségünk, kedves gyerekek, kedves kollégáim! Szeretném megköszönni mindannyiunk nevében a mai derekas helytállását Pallagi Bernadett kolléganőmnek, az alsó tagozatos munkaközösség vezetőjének, aki igazán karban tartotta, kézben tartotta a mai délután, és nála nélkül nem sikerülhetett volna ilyen jól. Köszönöm szépen, Betty, a munkádat! Vendégeink, szeretném köszönetünket kifejezni a mai rendezvény támogatóinak. Nyelvi laborral a Nyelvtanulásért Alapítvány, Essen Kft., Tőkés Kerámia, Kabai Istvánné egyéni vállalkozó. Köszönjük a rendelkezésünkre bocsátott ruhákat a következő intézményeknek. Dériné Kulturális Turisztikai Sportközpont és Könyvtár, Karcagi Nagypó Református Általános Iskola, Karcagi Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola Kiskulcsosi tagintézménye, Kunmadarasi Néptánccsoport, Tisza Szent Imrei Néptáncos Alapítvány. Köszönjük valamelyiknyi szülői közösségünknek a segítő támogatását. Megköszönöm a György István Katolikus Általános Iskola nevelőinek és technikai dolgozóinak szervező munkáját. Ezzel a 17. Györfi Néptánc Gála végéhez értünk. Nagy örömünkre szolgált, hogy idén is teltházas nézőtérrel mutathatták be tanulóink a néptánc tudásukat. Bízzunk benne, sikerült tartalmas és élményteli délutánt megszervezni önöknek. Köszönjük megtisztelő figyelmüket!